Van egy története mai vendége, dr. Beranek László főorvos úr, az év életműdíjazottja. Több évtized történését igyekszünk átfogni a mai adásunkban. Mai történetünk főszereplőit szerintem nem kell senkinek bemutatni, hisz szakmai és társadalmi tevékenysége folyamán nem hiszem, hogy van Tiszafüreden olyan ember, aki ne ismerné. Mai vendégünk a stúdióban az év életműdíjjal kitüntetett szereplője, idősebb dr. Beranek László főorvos úr. Köszönöm szépen főorvos úrnak, hogy elfogadta a meghívásunkat és megtisztelte a stúdiónkat. Én külön köszönöm azt, hogy érdemesnek találták arra, hogy néhány szóval beszélgethessünk az életmódomról. Ez az életműdíj ugye egy állomása az életnek. Sokkal érdekesebb az, amit főorvos és mondta, hogy az életút milyen volt, amin ezen ide eljutott. Nézzük meg először a szakmai részét. Főorvos ugye karcagon kezdte a pályafutását, mint orvos, és belgyógyász reumatológusként. Nekem rögtön feltűnt az, hogy utána az életút folyamán mindig a reumatológiai került előtérbe. Ez hogy történt, hogy fordult, vagy miért részesítette főorvos úr ezt előnybe? Hát az élete nagyon sok érdekes dolgot produkál. Annak idején karcagra kerültem, makóiként, ami hát eléggé furcsa volt számomra, ugyanis ezt a vidéket nem ismertem. Ott a belgyógyászati osztályra kerültem, majd néhány hónap után a mély vízbe dobtak bele, mert ki kellett mennem 4 évre körzeti orvosnak. És amit visszakerültem, számtalan feladatot kaptam, akkor is már elég jó orvos hiányal küzdött a kórház, és a belgyógyászati munkám mellett a főorvos, osztályvezető főorvos Selmeci Pál kijelölt engem reumatológiai munkára. Most erről azt kell tudni, hogy abban az időszakban az orvosi egyetemen ezt nem tanították. A belgyógyászatnak volt egy pici része, a mozgásszervi betegségeknek a kezelése, amit aztán később reumatológia összefoglaló néven tovább már egyetemi oktatásban is bekerült. Én viszont kaptam egy kis füzetet, ahol a mozgásszervi betegségek voltak ráírva, és hát ebből kellett nekem olyan csodákat művelnem lenn a szakrendelőbe, ami mondjuk egy kezdő orvosnak nagyon nagy feladat volt. Viszont arra jó volt, hogy rákényszerültem arra, hogy mélyebben foglalkozok ezzel a kérdéssel, és aztán úgy éreztem, hogy mivel nagyon sok munkát fektettem be, nagyon sokat tanultam, rengeteg továbbképzésre jártam, ezért továbbiakban megpróbálom valóban jól működő szakrendelőként megvalósítani az ellátást Karcagon. Későbbiek során aztán lépésről lépésre a környéken is, úgy elsősorban Berekfürdőn, ahol tulajdonképpen a gyógyvíz miatt érdekes volt a kérdés. Abban az időben én végeztem el a gyógyvízé nyilvánítását, majd később a gyógyfürdővé nyilvánítását, és annól ennek ugye komoly szakmai háttere van, és tudományos vizsgálatokkal kellett ezt bebizonyítanom. És aztán lassan, fokozatosan próbáltam teljesíteni kisújszállás irányába, ott hoztam létre a reumatológiai szakrendelést, azonban közben család okok miatt a Dunántúlra el kellett, hogy költözünk. A kisebbik fiam asztmatikus betegsége miatt kellett elmennünk, és ott Bükkfürdőre kerültem, ami abban az időben központja volt a reumatológiai és balneotológiai és reumatológiai betegségek kezelésének. Gyakorlatilag ott kezdődött el Magyarország gyógyturizmusa is, ebbe elsősorban osztrákok és németek vettek részt. Akkor az már egy nagyon jól felszerelt rendelő volt, hatalmas nagy fizioterápiával, korszerű eszközökkel, és gyakorlatilag 4 éven keresztül ott dolgoztam, és ott tanultam meg tulajdonképpen a szakmának minden csinyát, binyát, majd pedig mikor ide visszakerültem Tiszafüredre, amit mondjuk Rente Ferencnek és Zsembeli Józsefnek köszönhetem, mert ők szedtek volna itt közösen egy kórházat, nappali kórházat létrehozni.
Ezt követően én fél évre az Orfiba fölmentem dolgozni, ahol gyakorlatilag a szakmának a központja volt. Ott a érvényes tudományos dolgokat, ami abban az időben a legmagasabb szintű volt, elsajátítottam, és így kerültem ide vissza, hogy létrehozzam a nappali kórházat. Hát aztán közösen szerettük volna ezt megvalósítani, nem mi rajtunk múlt, hogy ez azért nem jött úgy létre, ahogy kellett volna, viszont létrehoztam itt is egy korszerű fizioterápiát és reumatológiai rendelőt, belefonva a balneoterápiát is, akkor hoztam létre, és akkor csináltam el a tudományos dolgozatot a tiszaföredi gyógyvízzel kapcsolatban, tehát gyakorlatilag 83-84 óta gyógyvíz a tiszaföredi termálvíz is, ezt mondjuk kevesen tudják. És aztán ebből adódóan jött a gondolat, akkor már a fiam is itt volt velem, Laci, hogy egy termálgyűrű létezik tulajdonképpen a Tisza-tó körül. Ennek a termálgyűrűnek a tudományos megfogalmazását, a tudományos bizonyítását hoztuk létre, így a tiszaörsi víznek a gyógyvíze nyilvánítását, a Kun-egyesi termálfürdőnek a gyógyvízi nyilvánítását, és itt aztán, hogy kicsit megállt a dolog, ugyanis azt tudni kell, hogy a Tiszató körül és az Alföldön egy ugyanolyan réteg mélységű, konkrétan 1300 méter mélyen lévő termálvíz van, amely alkali hidrogén karbonátos, ez mindenütt úgy van egészen Hajdú-Szoboszlóig, és ez az alkali hidrogén karbonátos víz rendkívül jó hatással van a krónikus ízületi betegségekre és a traumák után, balesetek után kialakult mozgásszervi károsodott állapotokra, és gyakorlatilag ezen a gondolaton mentünk végig, ezért hoztuk hozzá létre azután azt a magasabb szintű ellátó központot, ahol gyakorlatilag nem csak a vízzel, hanem minden más egyéb gyógytényezővel együtt komplex módon tudjuk ellátni a betegeket. Röviden talán ennyit tudnék elmondani erről a reumatológiai pályafutásomról. Végső soron ugye ezt több mint 30 évet, sőt 40 évet fölölelő dolog, és úgy érzem, hogy még vannak feladataink a továbbiakban is, és remélem, hogy ezt meg is tudjuk valósítani majd. Valóban hamar végigszaladtunk ezen a többi évtizeden. Engem szoktak érdekelni egy kis nüanszi dolgok is, mint például, mondjuk ez nem is olyan kicsi, a orvoslás helyzete ugye akkori időben, meg ma. Ugye most főorvosor abban a szerencsés helyzetben van, hogy mint elmondta, amikor kezdte, szinte semmi nem volt. A mai világban pedig azért már internet, számítógép, modern orvosi műszerek segítik az orvosi munkáját. Például annak idején, hogy lehetett olyan publikációkhoz hozzájutni, amit most például fölmegy az ember az internetre, és ugye angol nyelven szinte hát, bármit megtalál a világban. Igen, no hát azért nagy különbség van a két időszak között. Ugye akkor azért még nagyon gyermekcipőbe járt ez a dolog. Leginkább bibliotékákba tudtuk, vagy orvosi könyvtárakba tudtunk hozzájutni olyan cikkekhez, amelyek hát mondjuk itt Magyarországon már még akkor újak voltak, de Amerikában már 20 évvel azelőtt megjelentek. Viszont olyan téziseket tudtunk ebből kinyerni, amely azért a tovább gondolkozásra elég alapot teremtett, és azután kemény munkával, kis körmölős papírmunkával, az asszisztensek nőknek a nagyon szorgos rend és nagyon precíz folyamatos munkájával kellett ezeket a tudományos dolgozatokat elkészíteni. Abban az időben úgy kellett keresnünk matematikusokat, ugye mert ezek matematikai számításokkal igazoltuk a hatásosságot, de hát azt az orvos egyetemen nem tanítják, és abban az időben még
külön matematikust is kellett hozzá kerítenünk, aki képes volt arra, hogy ezeket a valós színűségi számításokat elvégezzék, amik a dolgozatokhoz kellettek. A mostani világban ez már sokkal könnyebb, gyakorlatilag a interneten keresztül mindenhez hozzá jutunk, és hát az a nagy könnyebbség számomra, hogy Laci fiam, ugye ő tudományos doktor is, aki külön tanulmányként tanulta ezeket a dolgokat, és hát azt kell, hogy mondjam, hogy azért a kis ujjából kirázta ezt az egész kérdést, tehát ilyen szempontból sokkal egyszerűbb volt. A technikai fölkészültség is sokkal modernebb, sokkal testre szabottabb, behatároltabb volt, mint régebben, ezért ez az egésszel sokkal könnyebben tudtunk munkát végezni és eredményeket elérni. Hát arról meg már nem is akarok beszélni, hogy a jelenleg használatos eszközök, amiket különböző gyógyításra használunk, főleg elektroterápiás eszközök, de egyebek is technikailag már olyan szinten vannak, hogy egy-két gomnyomással lehet csodákat művelni. Tehát, és ez ilyen eszközünk számtalan van az intézetben, tehát a munkánkat lényegesen megkönnyebbítette. Akkor nagyon sok odafigyelés és sok idő kellett hozzá, és nagy türelem, hogy ezeket a dolgokat szépen összeszedjük és egymás mellé tegyük. Most jóval egyszerűbbnek látszik a munkánk. Én úgy látom az élet minden terén, hogy a technika javulásával, növekedéssel együtt jár a bürokrácia növekedése is. Ez mennyire okoz úgymond gondot az orvoslásban? A különböző OEP jelentésektől kezdve a egyre szigorodó engedélyeken át ez hogy mutatkozik meg? Hát az a bürokrácia az akkor lepett meg a legjobban, amikor hogy a magán szakrendelőként próbáltuk volna létrehozni ezt az intézményt. Hát igen, sajnos eltévejöttünk itt ott amúgy 30-40 engedélynek a beszerzésével, és aztán utána ennek a folyamatos ellenőrzésével, ugyanis hát csak érdekességként mondom, hogy amikor létrejött az intézményünk, minden létező hatóság megkeresett bennünket, de még az Esélyegyenlőségi Minisztériumban is megkerestek bennünket, ami őszintén szóval kicsit számomra érdekes volt is, és megmagyarázhatatlan. Igen, próbálják szabályok közé szorítani, éppen azért, hogy megfelelő színvonalú és értékű munkát tudjunk végezni. Ez bizonyos szempontból még talán jó is. Amikor egy kicsit túlzásba viszik, akkor az embert egy kicsit idegesíti, de hát ennek meg kell felelnünk. Talán annyit tudnék elmondani, hogy ezzel kapcsolatban még, hogy azért azt tudni kell, hogy az orvoslás az egy szubjektív szakma. Tehát bármennyi csodálatos műszerünk van, bármennyi sok lehetőséget kapunk arra, hogy számtalan helyről szedjük össze az információnkat, azért van egy alapszabály. És ez a mai napig így van, és azt hiszem, hogy ez így is marad. Az alapszabály pedig az, hogy az orvoslásnak a lényege a diagnózis felállításához 90%-ban az anamnézis és a fizikális vizsgálat. És csak 10%-ban nyerünk megfelelő információt az összes többi csodálatos műszerrel és méréssel. Tehát itt azért az orvosnak az egyénisége az alapvetően meghatározza a tevékenységének az értékét is. Ha már az értéknél járunk kicsit más megközelítésbe, ugye egy intézmény fenntarthatósága az hát majdnem egész évben az OEP finanszírozástól függ. Ebben a témában hogy állunk? Tehát azért már tapasztaltuk, hogy az állam nem szívesen ad ki, minél kevesebbet szeretné, és itt is minél nagyobb megszorításokat követni. Na most ezzel kapcsolatban, hát igen, vannak elvárások, főleg az utóbbi időben, mert körülbelül már 20 éve ugyanaz a érték szerinti meghatározás alapján kapjuk
a juttatásokat a egészségbiztosítótól, és ez nem változott még úgy sem, hogy több szakmát hoztam be a rendelőintézetbe. És hát ez most azért már egy kicsit feszítővé kezd válni, ugyanis a béremelésekkel kapcsolatosan már nagyon nehéz német pontból kigazdálkodni azokat a béremeléseket, amiket elvárnak tőlünk. Az egyéb vonatkozásban pedig hát nagyon nagy odafigyeléssel és megszorításokkal kell a fenntartási költségek vonatkozásában lenni. Napról napra kell kiszámolgatnunk azt, hogy mennyire fogunk jól kijönni. Tehát eléggé szűk és beszorított a költségvetésünk. Azonban mégis el kell, hogy mondjam, mert ez azért egy lényeges dolog, hogy ugye mi magánvállalkozásként csináljuk ezt a dolgot. Amikor én átvettem, mondhatnám úgy, hogy kényszerűségből a Karcagi Kórháztól ezt az ellátási kötelezettséget, akkor hatalmas minőségi változás következett be 2 év múlva a lehetőségeink között. Egy adott finanszírozást kaptunk meg, és mégis éveken keresztül képes voltam arra, hogy 13. 14. havi fizetést adjak a dolgozóknak, sőt még egyéb jutalmazást is el tudjak végezni, és addig, amíg állami cégként kellett dolgoznom, gyakorlatilag semmilyen eszközfejlesztést nem kaptunk. A következő időszakban, 2-3 év viszonylatában 20-30 millió forintos eszközberuházás jelentett. És ez ugyanabból a pénzből történt, amit elvileg a Karcagi Kórház is megkapott annak idején, csak mi azért kisebb intézmény révén sokkal okosabban tudtuk felhasználni a pénzt, és hát erre büszke is vagyok nagyon, mert azért lényegesen javította a dolgozóinknak a közérzetét, az életét, az életminőségét, az, hogy a jelenleg is már 25-30 év után is még ragaszkodnak hozzánk. A beszélgetés elején említette főorvos úr, hogy ugye Magyarország, úgymond Fellegvárjában dolgozhatott, tanulhatott a reumatológiai terén. Nem próbálták marasztalni, vagy inkább a kihívás vonzott a főorvos urat? Hát gyakorlatilag, ha nem próbáltak marasztalni, azért az ismerni kell, hogy az a hierarchia, ami az orvosi körökön belül van, az azért nehezen áttörhető, de őszintén szóval nem is maradtam volna, mert én elhivatottan jöttem ide el, hogy megvalósítom azt a feladatot, amit itt rám akartak róni, illetve hát gyakorlatilag meg is valósítottuk, csak hát egy kicsit ilyen kacskaringos úton sikerült. És ez most jelen pillanatban úgy, ugye, hogy egy magán céget kell létrehoznom, nekem kell fölépíteni azt, amit hát eredetileg arról volt szó, hogy majd ez államiak fognak létrehozni, de én azt hiszem, hogy az ellátás szempontjából ez még inkább jobb is. És hogy bírja a felelősséget? Mert ugye egy magánember itt most felelősséget vállal a dolgozóért, felelősséget vállal a működésért, míg hogyha egy kórházba dolgozik az ember, akkor igazából este leteszi a lantot, és akkor hazamegy. Hát igen. Tehát ez az, amit kevesen látnak, és nem is nagyon érzékelnek, és nem is nagyon tudják sokszor hova tenni. Igen. Én felelősséget kellett, hogy érezzek a családomért, a dolgozóimért, a betegeimért. Nekem nagyon fontos az, hogy a beteg ellátás gyorsan és olyan szinten történjen meg, hogy a beteg az elégedett legyen. Ezt tulajdonképpen föl kellett vállalni, és föl is vállalom. Én egy kicsit a munkámat hobbiként végzem, azért dolgozok még a mai napig is, és őszintén szóval nem tartom fárasztónak, sőt, minden nap újabb kihívás, és minden nap, amikor hazamegyek, akkor megnyugvásra szoktam könyvelni magamba, hogy gyakorlatilag azt, amit kellett, azt elvégeztük becsülettel, és nyugodtan hajthatom nyugovóra a fejemet.
A gyógyvíz tekintetében mekkora különbség van a dunántúli gyógyvíz, meg a keleti régióban megtalálta a gyógyvíz között? Tehát indokolja azt a különbséget, hogy ott sokkal fejlettebb gyógyturizmus épült rá, vagy pedig ez a keleti résznek igen. tudható be? Én nagyon jó, ez a kérdés, köszönöm. Nagy különbségek vannak a gyógyvizek között, Dunántúl és az északi fürdőket, illetően itt például csak Mezőkövesdet tudnám említeni. Ezek, meg vagy a budapesti gyógyvizeket, ezek mind kénes fürdők, ezek vulkáni eredetű kénes fürdők, egészen más hatásfokkal, más hatással, mind az izületi rendszer, mozgásszervi rendszerre, mind pedig a kardiovaszkulális, tehát a szívérendszeri rendszerre. Azoknak is megvan a maguk pozitív hatása. Ami itt található az Alföldön, az viszont szívérendszeri szempontból nem olyan problémás, viszont hatásában, a mozgásszerű hatását tekintve sokkal jobb. Hogy mi a különbség, az nem a gyógyvizeknek a hatásfokától vagy a hatásától függ, hanem a földrajzi elhelyezkedéstől. Sajnos ugye azt mindenki tudja, hogy a Dunántúlon már évszázados előre haladás volt az Alföldhöz képest, és ezt mindig nagyon jól tudták kihasználni, mindig tudták jobban előrevinni. Itt valahogy a gondolkozás módban is, meg a lehetőségekben is egy kicsit hátrább voltunk, de én úgy érzékelem, hogy azért az elmúlt 10 évben kezdünk föl elzárkózni az irányba, és elvonatkozásban szeretném elmondani, hogy nagyon bízok abba, hogy Tiszafürednek végre egy igazán színvonalas, nem túl nagy, de színvonalas gyógyfürdője és wellness fürdője is lesz. Én azt hiszem, hogy ilyen csodálatos földrajzi környezet, amiben Tiszafüred van, és lehetőség, akár még a Dunántúl vonatkozásában is kevés van ilyen, és én úgy gondolom, hogy ebben még nagyon-nagyon sok lehetőség van, és bízom benne, hogy ezt ki is fogjuk tudni használni. Ebből ugye fölvosulnak is nagy szerepe van, hisz a gyógyfürdővé nyilvánítás ugye azt nagyban segítette. Igen, hát most majd fog következni, hogyha sikerülne minden feltételnek megfelelni, a gyógyhelyi nyilvánítás, ami gyakorlatilag már egy jóval magasabb szintet jelent ebbe a vonatkozásba, és sokkal több lehetőséget is, például a külföldiek vonatkozásában. Most picit kanyarodjunk el a szakmától. Főorvosor annak idején, mint tanácstag, utána, mint képviselőtestületek is dolgozott. Ugye a Laci Romány pár szót említettünk, ő szintén 2 ciklus lehúzott, mint énkor vezető képviselő. Orvos, tehát mint orvos, hogy látja, hogy az akkori politikai környezet, meg a már mostani politikai környezet, mennyiben különbözik egymástól, illetve a hatása mennyiben különbözik egymástól ilyenkor? Hát talán az első gondolatom azért az lenne, hogy és akkor itt rögtön megmagyaráznám, hogy mit kerestünk mi a közéletbe. Azért olyan gondolkodású és fölfogású emberek vagyunk, és mint orvos, én azt hiszem, hogy kell is, hogy legyünk, hogy a közért való tevékenységet legalább olyan fontosnak találtuk, mint a orvoslást, hiszen az is egy közért való tevékenység. És azt hittük, hogy esetleg azokkal a tudásokkal, adottságokkal, amink van, tudjuk segíteni azt a közösséget, ahol élünk, mert amint azt én korábban is emlegettem, és most is emlegettem, én úgy érzem, hogy nekünk azért vissza is kell adni az embereknek nagyon sok mindent. És hát ez ennek egy része volt. Hát azért a kettő között nagy különbség volt, ugyanis, és itt megint arról is beszélnék, hogy mint orvos sem ideológiákat, se egyéb politikai ideákat nem kívánnék se propagálni, se zászlót törni bármelyik felett is, bár megvan a magam politikai fölfogása. Én úgy gondolom, hogy egy orvosnak teljesen nyitott kell lenni minden irányba, hogyha a közért tehet valamit. És hát mondjuk ebből a dologból származott ez a bizonyos tanácstag, illetve
önkormányzati képviselő tevékenység is. Hát a kettő között nagy különbség volt, hiszen a tanácstagi munkánknál azért mindig ki volt jelölve a irány, meg a módszer, meg hogy hova kell elérni, azt akkor is elértük, hogyha mégse értük úgy el. Azért a önkormányzati munkánál sokkal nagyobb lehetőséget, szabadságot, kreativitást engedélyeznek, adnak, bár azért itt is el kell mondanom, hogy azért a lobby tevékenység az egy lényeges dolog. Én úgy gondoltam, hogy amit én el tudtam érni magam tehetségével ebbe a kérdésbe, azt próbáltam megtenni. Aztán későbbiek során úgy gondoltam, hogy ezt most már másra kellene hagyni, akik profibban csinálják, mint én, és akkor ekkor kerültem, vagy próbáltam volna el a magam szakmája felé fordulni ilyen szempontból is. Hát hogyha az egészségű szervezés, az egészségre nevelés, az tulajdonképpen az egy politikai tevékenység elsősorban, csak hát mondjuk megfelelő szakmai tudás kell hozzá, de ez egy nagyon fontos politikai tevékenység, és hát ezt próbáltuk bevezetni, próbáltuk jól csinálni, én azt hiszem, hogy sok mindent példamutatóan is csináltuk, ezt nem én mondom, hanem a különböző elismerésekkel ismerték el, és ezt folytatni is szeretném, illetve szeretnénk, mert nagyon nagy szerepet játszik abba, hogy az emberek az élete milyenné válik, hogy milyen gyakran kell orvoshoz fordulnia, nagyon sokat tud az ember saját magáért tenni, hogyha megfelelőképpen irányítják. A társadalmi tevékenysége közül felolvasónak kiemelkedik a néptánc támogatása. Igen. Miért pont a néptánc? Na most... Azt is ugye a korábbi interjúban vagy beszédemben elmondtam, és ezt most akkor egy kicsit, ha megengedik, jobban kifejteném. Ugye én egy olyan családból származok, amelyik Makón élt, de egy jó ideig Szerbiában, Temerinbe kellett élnünk, mégpedig abban az időszakban, amikor a csetnikek sorra gyilkolták a magyarokat. Úgyhogy 3 óra volt adva ahhoz, hogy elhagyjuk a lakást és azt a részt, mert különben lehet, hogy mi is áldozatává váltunk volna ennek. És akkor a nagy semmire jöttünk haza, a nagy nullába. És ez a tudat, hogy magyarként azért hazajöttünk és talpra tudtunk állni. Természetesen ez volt egy nagyon kemény, nagy akaratú nagymama, aki a családot irányította, és a semmiből, a mély szegénységből sikerült összehoznunk mindazt, hogy húgom is és nagynéném is diplomás ember lett. Az egy nagyon nagy akarattal és munkával történt, és gyakorlatilag ezáltal táplálódott bennem az az érzés, hogy gyakorlatilag a magyar embereknek olyan adottságai vannak, minden eltúlzás nélkül, ami arra teszi alkalmasra és lehetővé, hogy minden körülmények között megéljen, és még a másokon is tudjon ez e vonatkozásba segíteni. És hát ez a gyerekkoromtól kezdve egyre jobban mélyült el bennem ez a gondolat, és azt is ugye elmondtam, hogy nekem apám az morva, félig morva származású volt. Ennek ellenére egyre inkább már gyerekkoromban belém plántálódott jó indulatú magyarság, tudod? És akkor gondoltam azt, hogy ha én meg tudom azt tenni, mind anyagilag, mind egyéb vonatkozásban, hogy segítsem mindazokat az embereket, akik a magyar identitást az utódokba el tudják plántálni, akkor minden erővel fogom segíteni. És így hoztam létre a Tiszafüredi Népművészeti Alapítványt, ami abban az időben először részben a néptánc csoportot, részben a zeneiskolában kialakult népzenei tagozatot próbálta volna támogatni és menedzselni,
És úgy érzem, hogy ez az a munka, ez nem hiába való. Nagyon jó eredményeket értünk el, és mondjuk ez kicsúcsosodott akkor, amikor az iskolának a megszűnéséről lett volna szó, akkor megfelelő erőnk volt hozzá, és pénzügyi hátterünk, hogy ezt meg tudjuk akadályozni, és létrehozzuk a Tiszatavi Népművészeti Iskolát, ami nagyon fontosnak tartok, mert több mint 300 gyereknek az oktatását végzi, és nagyon hasznos munkát végez mindenféle szempontból. Én úgy gondolom, hogy a továbbiabb is, még csak tudom, támogatni fogom őket. Hát végsősorban ebből származik ez a dolog, de minden olyan hasznos, ami a magyarságunknak és a magyar életünknek a mindennaposságát javítja, én nagyon hajlandó vagyok támogatni, mert ez a kis nép, ez sokkal jobbra érvénye, vagy érdemes, mint ami eddig volt, de úgy látom, hogy akarat és összefogás megvan akkor. Ez mindenféle eredményt ki fogunk tudni ebből hozni, és ez most egy nagyon jó úton halad jelenleg. Én beszélgetésünk végén szeretnék visszakanyarodni az előbb mondottakhoz, a családhoz. Igen. Főorvos úrnak egy olyan családja van, amiért már magáért egy életműdíjat kaphatna. Jó pár évig alkalmam volt ezt közelebbről is látni. Főorvosnak van két fia. Az egyik ugye követte főorvos úr példáját, Gábor, ő a közgazdaság terén tevékenykedik, és ugye a fiúk behozták az új családtagokat is, illetve rajtuk keresztül még többet. Hány unokája van most főorvos úrnak? Hány unokám? 5 unokám van, 3 kislánynak 2 fiú. Szépen gyarapodik a család. Én azt láttam, hogy főorvos úr nagyon egybe tartja ezt a családot. Hát szeretném egybe tartani, de lehet, hogy nem én tartom egybe, hanem a feleségem, mert ő azért mindennapokban mindent megtesz azért, hogy a családban minden unoka és minden gyerek jól érezze magát, bár azért meg kell, hogy mondjam, hogy azért a nevelésünkben megfelelő követelményrendszer volt, és elvárások voltak, és ez mai napig az unokák irányába is megvan. Hát talán azt hiszem, hogy azért lettek ennyire jó, nem csak a jó gyerekek, hanem szakmájukban sikeresek. Én azt hiszem, hogy még Laci előtt is még nagyon sok minden áll, és ő nagyon jó alkalmas arra, hogy még nagyon sok érdekes és jó dolgot megtegyen, akár Tiszafürednek is. Én gondolom, tulajdonképpen a család az nem érdem, de azért próbáltuk őket úgy nevelni, hogy a példát mutassanak másoknak is. És azt hiszem, hogy ez azért valamilyen mértékben sikerült is. Én nagyon szépen köszönöm forvosának, hogy eljött hozzánk a stúdióba. A díjhoz még egyszer gratulálok nézőink nevében is, és további sok sikert, és nagyon sok gyógyult beteget kívánok. Hát köszönöm szépen a lehetőséget, és azoknak köszönöm meg, akik gondoltak arra ebbe a kis közösségbe, hogy talán valamit tettem olyat, amire érdemesültem. Én gondolom, hogy azért, ha ezt követik, akkor mindenki ezt a kis életműdíját azért meg tudja otthon magának csinálni, még hogyha egy kis kulipintyó házat épít valaki, ha a teljes odaadással és erőbedobással és a közért teszi, akkor az már én szerintem önmagában végül is egy életműdíj. Köszönöm szépen még egyszer a lehetőséget.